Közben itt kajálgatok. Előbb csináltam egy videót. Túl fika videó lett. Kurványáztam benne minden. Ezt inkább megállítottam és újra kezdem. Viszont nem azzal a témával, mert megint felbasz, azt megint kurványázni fogok mindenkit. Az meg nem jó, ugye? Inkább úgy gondoltam, mesélek. Régről, hát mikor én kicsi voltam. Nekem ugye volt gyerekkorom, ezt említettem is. És ebből fogok nektek mondani. Zoli, csak így mondom, hogy Zoli val csináltunk bunkert, ugye mi bunkermániások voltunk, meg hát fiúk, most mit csináljunk, hogy bunkereztünk. A kedvenceimet elmondom, ez 3 vagy 4 bunker lesz, 10 percbe belefér. Az első, az előttünk volt egy nagy mező, utána a kertek. Ugye ezt már mondtam, város szélén laktunk. Ott a fán úgy volt, hogy vágtunk ki fákat, ugye? Mit csinálom? Kivágtuk, felvittük, legajjaltuk, meg ilyenek, és Zoli a suliba tanulta a tutajt kötni. De mi ugyanezen az elven csináltunk egy ilyen folyosót, tehát tényleg így levágtuk a gajakat, minden, és ahogy egymás mellett a kivágott fákat összekötöttük, jó stabil lett. Meg szintek is voltak, meg direkt a fák ágakat így elhajlítottuk, azt oda kötöttük, nagyon durva, nem is lehetett látni kívülről, hogy az most bunker vagy valami. És ugye nagyon stabil lett, de tényleg frankon ilyen ketten sétálgattunk az ágakon, de így nem is kellett odafigyelni, hogy jaj, most leesek vagy nem, mert tényleg meg volt, mit tudom én, fél méter széles a folyosó, és ott mászkáltunk egész nap. Akkor mit csináltunk még? Volt a nádház, mögöttünk volt egy nagy nádas, és azt kivágták kombány vagy ilyesmivel. Lehet rám írtak, az rezget. Kivágták a nádat, és ott volt egy másik 2 méter hosszú nádat. És Zoli valahol megtanulta szerintem ezt is suliba, a nádfonást, vagy szerintem elég logikus volt, hogy kell csinálni. De megcsináltuk, emlékszem, az egyik oldal úgy volt, hogy leszurkáltuk a nádat, és így befontuk közé a nádakat, így ennyinként, így nád egymás mellett, ilyen pár centire, meg így közte is átfontuk felfele pár centinként, és elé csináltunk egy ugyanilyet, egy ennyi helyre, mit tudom én, 15 centire, és összegyűjtöttünk egy csomó nádat, és így beledobáltuk, tehát lett egy jó vastag strapabíró falunk. Ez volt az egyik oldal. Utána megcsináltuk a másik 3-at, azt viszont már csak úgy, hogy a sima fonása, ugye nád közé befon, és így egy vastag falunk volt, meg 3 vékony, meg tetőt csináltunk, meg vittem ki szőnyeget. Na ez volt a második. Harmadik, az elég hülye lett. Nem is bunkernek hívnám. Sarkunkon játszótér, nagy fák, ugye? Felmásztunk. És milyen kényelmes, hogy találtunk tök jó ágakat, amin lehet feküdni. És milyen király, de kényelmesebb lenne, ha lennék lábtartó. Meg nekem is így mentek az ötletek. Utána hoztunk ki valami szövetanyag, meg kötél, meg mindent. És csináltunk magunknak egy ágyat, így össze-vissza kötögettük az ágakat, és pár szál kötélen feküdtünk lényegében egész nap. Sőt, azt hiszem egész nyáron ott döglöttünk. Az mondjuk elég hülyén volt, mert a villanykarónak a tetején
Emlékszek, hogy abban a színben volt a lábam, vagy 2 méterrel arrébb. Mondjuk onnan nem lett volna kellemes leesni. Meg hát a kedvencem, a leghülyébb ötletünk, a föld alatti bunker. Volt egy nagy bokor, és az alá nem akartam mi föld alatti, csak beástunk mélyedést, azt ott elbújjunk, meg ilyenek. És jött az ötlet, hogy menjünk föld alá. Én kicsortam kalapácsot, lapátot, ásót, kiskapát, hát amivel így vágni lehet a földet. Hogy is volt? Még azt tudom, hogy így jött le, és ugye így kanyarodott volna. Na mi eljutottunk így egy 1,5 métert, ez a kanyarodásnál a plafon, itt olyan, ez elég vastag volt, de 40 centi. Meg egy 1,5 méter leástunk, és elkanyarodtunk. Befele talán, oda sem mentünk olyan mélyre, egy fél méter talán. De azt tudom, hogy már így elég durva, meg jó nagy volt. És akartunk rendesen egy szobát bele, játszótér, fal, minden alá. Ez abszurd. Hazamentünk, nyár volt, és másnap, amikor mentünk, ott játszottak gyerekek a lyukban, hát nekünk a szarul esett, de ez van, és ez volt őket utána. Másnap visszaink, és már be volt omlasztva, valószínűleg a felnőtteknek szóltak, meg ilyen szarságok. De amúgy az lett volna legjobb. Bár elég veszélyes volt már, ha sikerül, azt ránk omlik, ott halunk meg. Na amúgy, ez volt a gyerekkor sztori. A bunkerek. Részt nektek, hehoztok.